Mindig is szerettem volna megkóstolni a mirinda és fanta szeleteket gyerekkoromban, de mivel akkoriban leginkább zselatinnal csinálták ezeket a sütiket, az allergiám miatt sosem ehettem belőlük. Ezzel a recepttel ez a probléma megszűnt. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy zselatin és sütés nélküli fanta szelet, illetve fanta torta receptet hoztam nektek. Az alaphoz 300 g győri édes dupla jót ledarálunk. Én a csokisat ajánlom, de a sima mézessel is elkészíthetitek. A darált kekszre öntünk 100 g olvasztott margarint és elkeverjük. A kekszes keveréket belenyomkodjuk egy tepsibe vagy pitesütő formába, és betesszük a hűtőbe, amíg a másik két réteggel dolgozunk. 500 g túróhoz adunk 4 evőkanál porcukrot és 200 g szobahőmérsékletű puha margarint. Kézi mixerrel krémesre keverjük, és még elérjük ezt az állagot, addig alázatosan szedegessük össze a szétrepülő darabkákat. A kekszes alapon szépen elterítjük a túrós krémet. Igyekezzünk nagyjából egyenletesen elteríteni, hogy a végén a szeletelésnél is szépek legyenek a rétegek. Ha elégedettek vagyunk a kinézetével, visszatesszük a hűtőbe, még elkészítjük a fantás réteget is. Egy csomag vaníliás pudingport egy lábasba öntünk. Adunk hozzá 600 ml fantát, és csomómentesre keverjük az egészet. Ezután átrakjuk a tűzhelyre, és közepes hőn gyakran kevergetve besűrítjük. Zselés állagúnak és kissé áttetszőnek kell lennie. Ha elkészült, hagyjuk kihűlni, mielőtt ráöntenénk a túrós rétegre. Ha lehűlt a fantás krém, vegyük ki a hűtőből az alapot, amit eddig összeraktunk, és öntsük rá az egészet. Igazgassuk el a fantás réteget is, hogy mindenhol takarja a túrót, és tegyük vissza a hűtőben legalább 1 órára. Ha megdermedt a fantás réteg, akkor már szeletelhetjük is. Reméljük tetszett ez az egyszerű, zselatin és sütés nélküli recept. Ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütizést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!